nézed, belefér. Így, ez az, ez a hely. Hagyjuk egy kicsit szólni. Majd mindig megfordul. Körülbelül minden oldala, majd a megfordítom. Jó. Akkor rengeteget tudok hozzátenni a sütésben. Tehát azért meglátjuk. Az másik osztályon. Mennyibe is kell sütni egy Körülbelül egy olyan jó megcsinált kis sütőt. Olyan barna, hogy fognak tenni? Igen, Szalagosra, mint a páncél. az a lényeg, hogy minden oldalán körülbelül egy. Ki kért rövid kávét? Egy percet már eltelt, nem? Már ennek van barna kérve például. Jó, rendben, világos. Ugyanott van, egyforma hőmérsékleten, világos. Micsoda? Hát amikor ma már után mindig itt disznóvágás, az mindig egyszer kis frissen. Ez biztos, hogy ezt meg lehet így forgatni? Kézzel egyszerűen. Megfűz az egyszerűt, oda tesszük a kosztagynát, a rozmaringot, meg egy kicsi zajat, jó? Ez nem gátod az egyik dupla olyan vastag van az ördög? Gáz, de mit kell mondani? Mondani alkalommal kávét indulni. Még nem, fordítás voltam. Ezek csak lepedek tárcák. Igen? Hogy lesz egyszer? Úgy próbáltad inkább csak a húsat élni, Ne érjen meg. Rozmarin, ja rozmarin, vagy babér. Egyiket hívásnak. Honnan jöttek a lerendulásom ide? Ne nézzetek maradok. Olyanok vagytok, mint a kis levendulás ebben. A kert körbe, meg a pincsa. Lerendulásom aztán Szépen mellé. kezdve hagyom a lerendulásom. Közé mellé, vagy hová? Aha, úgy. Mellé. Ez így majd szép lesz? Ezeket nem szül már oda. De be fogjuk rakni a sütőbe. 3 órát megsütjük ott is. Micsoda? 3 órát. 10-20 perc alatt készen. Addig szépen megcsináljuk a vöröskukorával. Jó, ahogy ki. Pardon. Amelyik részben még látod. Például annak az oldalra, akkor az oldalra kéne fordítani. Emlékeztek, amikor sütöttük a malackalat, hogy azt kertényében lehet megfűzni. Ezt is meg lehetne úgy sütni, mint a malackalat, hogy csak meregetnéd rá, csak akkor kicsit lejjebb veszed az olajat, vagy a hőfokot, és akkor egy kanállal szépen így van, locsologatod. Ilyen jó illata van már. De hát az nem Csak akkor a fűszereket, azokat a leges legvégén kell rátenni. Ugye a fokhagymá ez nem ég meg? Hát
Azért van egyben. Ja, azért van egyben. De ugye mindig azt szokták mondani, hogy a végén Egybe héjasszó. Ilyenkor van. Jó, és akkor átszerelnek az mindig tedd le, hogy ne a levegőbe legyen. Ja, hogy azt mindig nem valahol. Nyilván a pompagna meg az ilyen nem Rá lehet önteni. Akkor nem szabad. Vagy ha olyan a serpenyő, hogy be lehet tenni a sütőbe, akkor az is. Így van, az a legjobb. A levehető nyelőek Jó, ezt például. a zsiradékot ráöntjük. És az a lényeg, hogy legyen közte, hát így most jól látni, hogy legyen közte távolság, hogy ne följön, mert hogyha összeérnek, akkor ugye már itt pár keletkezik, és akkor főalvos. Most nem volt 180 fok, szépen betesszük ide. És mennyi idő?